Fermentáljunk együtt sárgarépát az életfűszeres Krisztivel. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel és élettel és receptekkel, és hogy most miért vagyok így? Azért, mert minden ellenem dolgozik, a kamera, az állvány, összetört a kameratartó, és most már nem tudom máshogy felvenni a videót, csak ilyen pozícióba, de akkor is meg fogom csinálni nektek. Szóval, a lényeg az, hogy fermentálni mindig, minden évszakban, télen, nyáron, ősszel és tavasszal is mindig nagyon fontos, és így tudjuk bevinni az ásványi anyagokat, meg a pre- és a probiotikumot, ugye gyümölcslével a prebiotikumot, de hogyha ilyen ügyesen megfermentáljuk a zöldségeket, mint ahogy ezt a sárgarépát fogjuk, akkor nagyon jól be tudjuk vinni a probiotikumot is. Ne felejts el feliratkozni, mert ha tetszenek a videóim és nézed, akkor ebben tudod a munkámat támogatni. Hops, bocsi. Szóval szükségünk lesz egy üvegre, szükségünk lesz sóra, és csak a látszat kedvéért, amúgy finom sót fogunk használni. Általában a fermentáláshoz 2%-os sót fogunk, tehát amennyi a zöldség, annak a 2%-a a só, ezt össze kell keverni, és most babérlevelet raktam alulra, és még a majorannát fogok beletenni. Ennyire egyszerű. Alulra tettem a babérlevelet, rá fogjuk megmutatom. Én ezt így előre dolgoztam. Ez egy olyan, ugye amikor Tájföldön voltunk, ugye fél évet éltünk Tájföldön, és ők nagyon szeretnek mindenhol is főzni és ételt készíteni, és ez egy oda-vissza hámozó, mindjárt meg is mutatom. Igen, itt látszik. Szóval oda-vissza lehet vele hámozni, és akkor ilyen szép, vékony szeleteket tudunk hámozni. Így. És akkor így szépen le tudjuk hámozni, vagy nem hámozni, hanem akkor így vékony szeleteket tudunk csinálni. Ez azért jó, mert ez olyan lesz, mint hogyha ilyen, amikor megfermentálódik, mintha lazacot ennénk, az ízvilága is olyasmi lesz, pláne most mindjárt eszembe jutott, hogy rakjunk bele vagy füstölt folyékony füstöt, azt mindjárt belerakunk, és akkor már tisztára lazacos lesz. Szóval így csináltam ebből ilyen szép, vékony kis szeletkéket, és te is így tudod majd csinálni. Hogyha oda-vissza hámoz, a kis hámozód, akkor az a lényeg, hogy hosszan csináld, és akkor nem ilyen picikék lesznek, de az is tökéletes, hanem ilyen hosszú. A maradékot pedig meg lehet finoman enni, az a lényeg, hogy egy pici olajat kell hozzáenni valamilyen módon, akár zsíros kenyér formájába, akár vajat, mondjuk én vegán vajat szoktam használni, vagy vegán zsír, de a lényeg az, hogy zsíradék kell hozzá, hogy a vitamin, a sárgarépából lévő a vitamin úgy hasznosul a legjobban. Szóval ezt úgy kell csinálni, hogy fogjuk, és bele rakosgatjuk a sárgarépát, alul a babérlevél, és szépen belerakjuk, beletömködjük majd. Remélem, hogy eleget hámoztam. Ugye az üveg mérettől függ, hogy mennyi lesz a zöldség. Na, hát nem mondanám. Fog bele kelleni még, úgyhogy mindjárt fogok hámozni még. Ugye ezt előre nem lehet tudni, hogy mennyire fog le kell nyomkodni, de most be fogjuk sózni, illetve a majorannát most beleöntöm, és akkor már a folyékony füstöt is befogom. Így. Érzés szerint mondjuk egy bő mokkáskanál, belefolyom a folyékony füstöt, és össze fogom keverni, kicsit eloszlatom, aztán be is sózom, ugye 2%-os, én ezt most nem fogom lemérni, ha te szeretnéd, akkor mérd le, úgyhogy be fogom sózni. Az az igazság, hogyha túl sós, akkor egy icipicit át kell mosni, és visszarakni az üvegbe, szóval én ebből nem szoktam nagyon szigorúan foglalkozni. Amíg lereszelem a következőt, utána már ő elkezd felvenni a sót, és meg fogom nézni, hogy
mennyire sós, egy picit túl sósnak kell lennie, akkor a jó. Amikor csináljuk a savanyú káposztát, akkor is erre figyelünk. Hát megküzdöttem érte, megcsináltam, hogy nektek is meglegyen, és a lényeg az, hogy ugye leszeleteltük ilyen nagyon szép vékonyra a sárgarépát, ezt most majd még fel fogom önteni idáig vízzel, és alá kell tenni tányért, mert ki fog forni, és 1-7-10 nap alatt megvan, és minél tovább áll, annál több lesz benne a probiotikum is, mert a probiotikum van az fázis első fázisában, utána pedig a második fázisában van a probiotikum. Ne felejts el feliratkozni, ha tetszenek a videóim, és értékesnek találod, akkor légy támogasd a munkámat. Köszönöm! És azt hiszem ennyi volt a recepteket, megtalálod lent, a leírást is, és bármi kérdésed van, vagy megírni valód, azt légy szíves a komment szekcióba. Nagyon köszönöm, puszi, Kriszti voltam az életfűszeres. Puszi!